Na, kijöttünk péntek reggel, ide a szabadba egy kis piknikre. Ugye, Demi? Na, jó étvágyat. Elejtett, úgy látom. Hát, szerintem ez egy csirkenyak, csirkemáj. Úgy látom, hogy a csirkének a lábait éppen most rotyogtatja. Hát nagyon ügyes vagy, igen. Tehát ide jöttünk, és képzeljétek, ebben a villamos megállóban erre szaladt egy csirke. És ez a csirke, hát nem volt rest, beszólt a kutyámnak. Bizony, azt mondta, hogy viccesen, fekete nap ez a mai. Hát nem tudta, hogy a Demi nem szereti a vicceket, főleg a csirkéktől. Úgyhogy, hát szomorú vége lett szegénynek. Meg is kopasztottam rögtön. Úgyhogy feldarabolva majd a mélyhűtőbe fog pihenni, az, ami megmarad belőle. Na, szép péntek reggelt nektek! Ciao.